garázslejárónk, és a garázslejáró fölötti lakásról. Tehát erről a lakásról van szó. Fogunk bemenni az ajtón, bevetünk egy pillantást a kertre. Így néz ki a társasháznak a kertje. Hat lépcsőfok vezet az ajtóig. Egy szomszéd, másik szomszéd. Jó széles előszobába lépünk be, szemben a konyha, balra fürdőszoba, jobbra a nappali. Kezdjük a nappaliba. Gyönyörű szép beépített fa anyagú bútor. Két teraszajtón is ki lehet menni az udvarra. Még a lakást innen is megmutatom. Terasz ugyan nincs, de a kertbe, ha kilépünk, ezt a részt csak mi használhatjuk. Akár le is lehet szeparálni, tehát egy szép nagy, legalább 60 négyzetméteres terület, és akkor így néz ki szemből. Az az ablak az már nem hozzánk tartozik, csak ez a két ajtó, és ez mind a kettő ide, erre a kertre néz. Itt van messzebb egy kicsit a kocsi beálló. Innen egyébként ki lehet menni a játszótérre is. Vissza a lakásba. Szép burkolatok vannak, igényes ez is, kőburkolatok is. Menjünk a fürdőszobába. Itt a WC, a kazán, cirkokazán, Buderusz, nagyon jó minőség, az is itt található. Fürdőkád. És szép kilincsek, fa, nyilászárók. A konyha. Így néz ki természetes fénybe. Van kis ablaka. Jó minőségű a konyhabútor is. Teljesen felszerelt villanytűzhely. És itt is a kertbe látunk ki. Itt is ugye műanyag a nyilászáró. És redőnyök és szúnyoghálók is vannak felszerelve. Ez a előszobánk, ahol kis előszobafal és a riasztó is megtalálható. Itt pedig a lépcsőház.